Megújult Bonyhádon az Árpádházi Szent Erzsébet szociális otthonának C épülete a legutóbbi beruházásnak köszönhetően. Az intézményben 2005-ben már volt egy nagyobb felújítás és bővítés, amely jelentős változást eredményezett az ellátottak élet és a dolgozók munkakörülményei szempontjából. Az akkori 1,1 milliárd forintból lehetőség nyílt a régi épületek restaurálására, illetve az újkor igényeinek megfelelő épület megépítésére. A mostani felújítás során viszont a C épületben a korszerűtlen, nem megfelelő állapotú nyílászárokat, amelyek nem töltötték be a légzárási és vízzárási funkciót, cserélték új, hőszigetelt műanyagablakokra. Az Árpádházi Szent Erzsébet otthonban vagyunk, szociális otthonban vagyunk. 1951-ben hozták létre ezt az intézményt, tehát a tavalyi évben ünnepelte fennállásának 70. évfordulóját. Az utolsó nagy felújítás, illetve bővítés 2005-ben történt meg, és gyakorlatilag a tavaly elkezdődött felújítás volt azóta a legjelentősebb, összesen 61 millió forintból 175 nyílászárónak a cseréjét valósították meg itt a C épületben. Gyakorlatilag azt mondhatjuk, hogy ezzel az EMMI egy felújítás sorozatot kezdett el. Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye 2. számú választókerületének országgyűlési képviselője azt is hozzátette, ahhoz, hogy az intézmény komfortosabb és fenntarthatóbb legyen, szükségszerű az energetikai korszerűsítés. Szigetelni kell az épületeket, energiahatékonyságra kell törekedni. Egyébként a kazánnak a cseréje megtörtént már a tavalyi évben, úgyhogy reméljük azt, hogy nem csak a C épület, hanem többi épület is felújul. A nyílászárok cseréjével egyidejűleg új belső párkányokat is beépítettek, valamint az ellátottak életminőségének további javítása érdekében szúnyoghálókat is beszereltek. A beruházáshoz szükséges 61 millió forintot az Emberi Erőforrások Minisztériuma biztosította a pénzügyminisztérium jóváhagyásával hazai költségvetési forrás terhére. A beruházás eredményeként az épület energetikai feltételei és a komfortossága is nagy mértékben javult, a fejlesztések várhatóan nagy mennyiségű megtakarítást eredményeznek az energiafelhasználást illetően.